Köszönöm a lehetőséget a szervezőknek, hogy ezen a rendkívül fontos és értékes konferencián Budapest közlekedéssel kapcsolatos fő dilemmáiról és a lehetséges megoldásokról beszélhetek. Örülök annak, hogy ha máshogy nem, akkor legalább lélekben, és ezen a videó üzeneten keresztül ott vagyok Párizsban, hiszen Párizs maga a csoda, Párizs óriási inspiráció minden európai város, és a párizsi városvezetés egy inspiráció minden európai városvezetés számára. Számunkra is különösen fontos az a koncepció, ami Moreno professzor úr által megfogalmazásra került az elmúlt években, a 15 perces város koncepciója, és Hidalgo polgármester asszony polgármesteri munkája nekem személyesen is egy nagyon fontos inspiráció volt. De van még valami sokkal fontosabb közös Párizsban és Budapestben. Mind a két városnak megvan a maga fantasztikus folyója, hiszen ami a Szajna Párizsnak, az a Duna Budapestnek. Mert amikor közlekedésről beszélünk, akkor valójában arról beszélünk, hogy hogyan tudunk teljesebb életet élni a városainkban. Azt szoktam ilyenkor mondani, hogy a város nem azért van, hogy közlekedjünk benne, hanem azért, hogy éljünk, és amikor jó közlekedés politikáról beszélünk, akkor azt a kérdést kell feltennünk, hogy hogyan tudunk jobb életminőséget biztosítani a polgárainknak. Aminek egészen biztosan nagyon fontos része, hogy visszamegyünk a folyópartra, hogy visszaadjuk a folyó és a város kapcsolatát a városlakóinknak. Budapest legnagyobb kihívása az, hogy a város spontán fejlődése, a város és az agglomeráció kapcsolata az tulajdonképpen teljesen ellentétesen alakult a kompakt város filozófiájának, vagy a 15 perces város filozófiájának. Budapest legnagyobb problémája az elmúlt évtizedekben az az, hogy a város népessége csökken, főleg a belváros népessége csökken, miközben egyre többen költöznek ki az agglomerációba. És természetesen ugyanúgy ebben a városban, Budapesten dolgoznak, használják az intézményeket, vagy a gyerekeiket viszik iskolába vagy bölcsödébe. Ami persze nem lenne probléma, hogyha ez nem járna együtt egy napi ingázással. A legutóbbi népszámlálás szerint Budapest és az agglomeráció tulajdonképpen egy óriási ingázási territóriummá vált. Nemzetközi statisztikák azt mutatják, hogy Európa szerte nincs más olyan városi régió, ahol ilyen nagy lenne a napi ingázás kapcsolata. Ez azt jelenti, hogy Budapesten az autóval megtett kilométerek felét az agglomerációból érkező autók jelentik. Tehát, hogyha egy jobb közlekedést és egy jobb városéletet szeretnénk Budapesten, akkor a legfontosabb kihívás, hogy hogyan tudjuk csökkenteni az autóforgalmat, és hogyan tudjuk csökkenteni elsősorban az agglomerációból a városba érkező autóforgalmat. Ez a legnagyobb kihívás, amivel szembe kell néznünk. És bár vannak eszközeink, de azért vannak korlátaink is. Hiszen Budapest és az agglomeráció kapcsán nem alakult ki egy olyan metropolis együttműködés, amelyben Budapest és az agglomerációs települések valamilyen közös stratégia mentén tudnának gondolkodni. Nem alakult ki egy olyan közigazgatási háttér, amely biztosítaná azt, hogy a funkciós várostérségről, annak a közlekedésről és más közszolgáltatásairól, vagy éppen a különböző építési paraméterek meghatározásáról közösen tudjunk gondolkodni. És éppen ezért kialakult az a folyamat, hogy az nagyon magas ingatlanárak egyre inkább kiszorítják a népességet Budapestről, egyre inkább az agglomerációban próbálnak letelepedni a honfitársaink, és hát bizony ez egy nagyon komoly közlekedési problémát jelent az egész térség számára. Az elmúlt években megpróbáltunk partnerséget kialakítani annak érdekében, hogy ennek a jelenségnek ellen tudjunk tartani. És az egyik fő eredményünk az elmúlt évtizedekről, hogy sikerült létrehoznunk az állami és a fővárosi, tehát az agglomerációs, a települések között és a településen belüli közlekedési szolgáltatóknak egy olyan típusú együttműködését, ami lehetővé teszi, hogy egy egységes tarifa rendszer mentén szolgáljuk ki az utasainkat. Ez azt jelenti, hogy ha valaki vesz egy bérletet az állami szolgáltatóknál, az a bérlet érvényes a városon belüli városi szolgáltatásokra is, és a városon belüli állami szolgáltatásokat is igénybe lehet venni a városi bérlettel. Ez a bizonyos tarifa közösség 30 éve szerepelt minden közlekedési szakmai anyagban, de nem tudtuk megvalósítani. Hál' Istennek most ez sikerült, ráadásul úgy, hogy nagyon-nagyon jelentős mértékben csökkentettük ezáltal, ezen az új rendszeren keresztül a közösségi közlekedés bérletárait. Ez nagyon fontos, mert Magyarországon megélhetési válság van, az emberek nagyon megnézik azt, hogy mire költsék a pénzüket. A közösségi közlekedésnek a versenyképességét az autóforgalommal szemben minden erőnkkel meg kell őrizni, és ennek igenis nagyon fontos része az, elsősorban az alsó középosztály számára, hogy pénzügyileg is versenyképes legyen a közösségi közlekedés. Ez a megállapodás nem várt sikert hozott, növekedett a közösségi közlekedést igénybevévők aránya az agglomeráció és Budapest között, és úgy tűnik, hogy most már a szűk keresztmetszet
az a közlekedés színvonalának a növelése lesz. Ebben vannak valóban komoly kihívások, nem a városon belül elsősorban, hanem inkább a város és az agglomeráció kapcsolatában az állami szolgáltatóknak igenis fel kell nőniük ahhoz, hogy a 21. századi közlekedést olyan színvonalon tudják biztosítani, ami versenyképes az egyéni gépjármű forgalommal, de az Európai Uniós források potenciálisan lehetővé teszik ezeket a fejlesztéseket. Mi a helyzet a forgalommal a városon belül? A városon belüli közlekedésben, hát ha csak a Budapesten lakó polgárok közlekedését nézzük, akkor nagyon közel vagyunk már ahhoz a célhoz, hogy elérjük, hogy az utazások 80%-át valamilyen fenntartható módon teszik meg az utazók. Budapest mobilitási stratégiája azt a célt tűzik ki, hogy 2030-ra elérjük azt, hogy a városon belüli utazásoknak a 80%-a valamilyen fenntartható módon történik. Ez azt jelenti, hogy a mostani gépjármű forgalmat jelentős mértékben csökkentenünk kell. És ez elsősorban az agglomerációs bejövő napi forgalomnak a csökkentését feltételezi. De azért még rengeteg dolgunk van a városon belüli közlekedéssel, hiszen Budapesten belül is még jelentős az egyéni gépjármű forgalom. Elsősorban azokon a helyeken, ahol nincsen jó hálózati lefedettsége a közösségi közlekedésnek. Szerencsére Budapest a világ egyik legszínvonalasabb közösségi közlekedését rendszerét működteti. Ezzel együtt is vannak még fehér foltok, ahol lehet látni, hogy az ütemes, kiszámítható kötöttpályás közlekedés hiánya miatt viszonylag magas az egyéni gépjármű forgalom. Ezeket a területeket hosszabb távon villamos fejlesztésekkel szeretnénk lefedni, rövid távon pedig olyan úgynevezett metróbusz járatokkal, amelyek közvetlen kapcsolatot jelentenek a nagy lakótelepek, kötöttpályás közlekedéssel le nem fedett nagy lakótelepek és a metró végállomások között. Ezen kívül pedig természetesen javítanunk kell a gyalogos és a kerékpáros közlekedés lehetőségeit. Elsősorban a gyalogos közlekedésben egy óriási előrelépés volt Budapesten, ugyanis a fő közlekedési csomópontok felújítása során mindig különös figyelmet fordítottunk arra, hogy felszíni akadálymentes közlekedési lehetőséget biztosítsunk a gyalogosok számára. Volt egy óriási metrófelújítás és más nagy köztérfelújítások, ahol mindenhol kiemelt célunk volt az, hogy újabb zebrákat hozzunk létre. Ezeknek a fejlesztéseknek és más közlekedésbiztonsági beruházásoknak köszönhetően az elmúlt években a másfélszeresére, 16%-ra nőtt a közlekedési arányon belül a gyaloglásnak a súlya. És egy kerékpáros forgalom is van Budapesten, aminek az egyik nagyon fontos eleme, hogy megújítottuk a város közbringa rendszerét, amelyet majdnem 10-szer annyian használnak, mint az elődjét. És rengeteg új kerékpársávot és biztonságos kerékpározási lehetőséget alakítottunk ki a városban, elsősorban a Covid-járvány idején kialakított ideiglenes kerékpársávoknak a véglegesítésére. Az elmúlt évek legfontosabb közlekedéspolitikai vitája a Lánchíd forgalmi rendjével volt kapcsolatos. A Lánchíd Budapest és Magyarország első Duna-hídja, amely 176 éve szolgálja a budapesti közlekedést. Ezt a hidat föl kellett újítanunk, és a felújítás után megkérdeztük a budapestieket, hogy visszaengedjük-e az egyéni gépjármű forgalmat a hídra, vagy pedig tartsuk meg egy olyan hídnak, amelyen csak buszok és kerékpárosok közlekedhetnek. Ennek a társadalmi vitának az lett az eredménye, hogy a budapestiek egy online népszavazáson több mint 80%-ban arra szavaztak, hogy a Lánchíd a jövőben csak a zöld közlekedés céljait szolgálja. Ebből is látszik, hogy a városvezetők világos stratégiával rendelkeznek, akkor meg tudják győzni a választópolgáraikat olyan változásokról, amelyek lehet, hogy tabukat döntögetnek, de mégis egy élhető és zöld várost eredményezhetnek.